told a kocsit. Gyere, told a kocsit. Toljad, jó. Told a kocsit. Gyere, hopp, gyere, told a kocsit. Gyere. Told a kocsit. Gyere, told a kocsit. Jó. Toljad. Told a kocsit. Gyere, told a kocsit. Gyere, itt van még. Gyere, toljad. Gyere, told a kocsit. Gyere, jó. Told a kocsit. Gyere, told a kocsit. Gyere, toljad. Jó. Gyere, told a kocsit. Gyere, told a kocsit. Told. Okos vagy, jó van. Told a kocsit. Jó, told a kocsit. Told a kocsit. Jó van. Oké. Mindjárt most már akkor jó? Süt a nap. Kocsit. Told a kocsit, jó. Gyere, told a kocsit. Told a kocsit. Gyere, told a kocsit. Told a kocsit. Okos vagy, gyere, told a kocsit. Told a kocsit. Gyere, told a kocsit. Told a kocsit, jó. Gyere, told a kocsit. Gyere, told a kocsit. Úgy, told a kocsit. Gyerünk. Na, gyerünk, told a kocsit. Gyere, told a kocsit. Told a kocsit. Told a kocsit. Jó. Oké, elég lesz.